Hétköznapokban én nagyon sokat vezetek, egy igazi autós csaj vagyok reggeltől estig. Elgondolkodtató volt a teszt, mert nagyon sok olyan kérdés volt benne, ami aktuálisan, én ha visszaemlékszem az elmúlt 20-25 évre, nem is nagyon fordult elő velem ilyen szituáció. Elég óvatosan vezetek, azóta különösen mióta gyerekeim vannak, mert hát nyilván az ő biztonságuk a legfontosabb, meg hát most már az enyém is, tehát hogy sokkal nagyobb felelősséggel tartozom saját magamért is. Igen, a versenypálya az alapvetően teljesen más. Nagyon sokat közlekedem közúton is. A versenypályán nincs helye előzékenységnek, de a közúton szerintem jellemzően van. Úgyhogy én a magyar közlekedési kultúrából azt is hiányolom a legjobban, hogy nem vagyunk elég előzékenyek. Bízom benne, hogy ez a tendencia majd jóra fordul, és ugye egyre inkább asszimilálódunk a nyugat-európai közlekedési kultúrához. Napi szinten vezetek, mindenhova kocsival megyek, a stílusom kissé lagymatag és klasszikus. 3 éve tettem le a vizsgát, én azt gondolom, hogy az alapokkal nyilván nincsen gond, tehát azért egy jobb szabályt valószínűleg felismerek, de lehet, hogy mondjuk kis haszon gépjárművel, vagy nem tudom, traktorral mennyivel lehet haladni ilyen úton vagy olyan úton, azt valószínűleg eltéveszteném. Szerintem jó sofőr vagyok, hát most ha abból indulok ki, hogy 96 óta van jogsin, és azóta, hogyha most így mindent összeadok, akkor alaphangon már legalább egy olyan 300 000 kilométert legyűrtem, és lekopogom nincs hol, hogy tulajdonképpen nagyobb baleset vagy komolyabb affér nélkül, akkor azt hiszem, hogy az adat az önmagáért beszél.